Pilis Csaba, a Pázmány Péter Katolikus Egyetem épülete. Az 1990-es években Makovecz Imre és tanítványainak tervei alapján a használaton kívüli lelakott volt orosz laktanyák épületei új funkciót kaptak. Az intézmény bölcsészkara a Pilis Csabai kampuszból kiköltözött. Ennek okán Makovecz Imrét és a szerves építészetet bíráló írások láttak napvilágot, amire Erhard Gábor, az Országépítő Újság szerkesztőbizottsági tagja, a lap internetes felületének főszerkesztője válaszolt. Vele készítettünk beszélgetést, hogy vajon mi indította arra, hogy válaszoljon a Pilis Csabai épület kapcsán kialakult cikkekre, milyen viszonyt is kéne ma kialakítani Makovecz Imrével és a munkásságával kapcsolatban. Bármennyire is ilyen furán hangzik, de egy közéleti napilapban megjelenő írásban igazából arra, és a saját honlapunkon megjelent másik írásban arra próbáltam kísérletet tenni, hogy ezt a valóban, hát azt nem mondom talán, hogy politikai, de ha nagyon erősen akarok fogalmazni, akkor egy politikai karaktergyilkosságra való törekvő cikkeket inkább szakmai irányba tereljek, és lehetőleg olvasmányosan próbáljam ezt megtenni. Tehát arra tettem tényleg kísérletet, hogy összefoglaljam egyébként teljesen nyilvános, könnyen hozzáférhető források alapján, mint az Országépítő interneten meglelhető lapszámai, illetőleg Makovecz albumokban megjelent írásokból, hogy mi történt, hogy jött létre ez az egész kampusz, és hogy milyen izgalmas volt az a folyamat, és egyáltalán nem predesztinált, vagy mondjuk úgy, hogy a kudarc nem volt bele feltétlenül a kezdetektől belekódolva. Már amennyiben persze mostani állapotot kudarcnak vesszük, és nem egy esetleges újjászületésnek, vagy újabb történetnek a kezdetének tekintjük. Tehát, hogy azért ez nem így volt, ez egy nagyon szép történet volt, ebbe nyilván sok szereplő beletette legjobb tudását, aztán ezek a szereplők hogy milyen módon befolyásolt az élet, az mondjuk egy másik és hosszú történet. Én ugye a mi oldalunkat, az építész oldalt, még én nem is voltam ebben még részes, hiszen akkor még az egyetemre jártam, amikor ez a történet elindult, tehát hogy az építészet oldalát próbáltam kifejteni. Én azt gondolom, hogy több ilyen történet kéne, hogy legyen, aztán, hogy mivel zárul, azt majd meglátjuk, de valóban ez a makoveczi modell, ami ugye annak idején a Sárospataki lakótömbnél többször, vagy akár a Dózsa Major, ugye Balatonszabadi Dózsa Majorban is megvalósult, hogy bár a Makovecé volt egyértelműen a felkérés, ő nem magát nyomta előtérbe, hanem a tanítványainak adta ki a munkát, egy nagyon izgalmas, egyébként gyakorlatilag már az alapoktól az első vázlatoknak a felépítése tekintetében is, hogy erre kéne szerintem ugye alapvetően kihegyezni ezt a történetet, mert hogy nekünk építészeknek ez volt az elsődleges üzenete. Az egyik oldalon ugye ezeket az épületeket a formája miatt, ugye itt is magyar Disneylandnek nevezték, éri támadás, ami nyilvánvalóan egy ízlésbeli kérdés. A másik oldalon ugye, amit állandóan felrónak a Makovecz épületeknek, a kifűthetetlenség, a technikai kivitel, beázások, egyebek. Maga az építkezés az hihetetlen tempóban és iszonyatosan alacsony költségvetéssel ment, még mai gondolkodásmódunk szerint is, és egy versenyfutás volt az idővel, tehát hogy tényleg úgy épültek az épületek, vagy zajlottak az átalakítások, hogy néhány épületben már elindult az oktatás, tehát semmiképpen se volt teljesen tökéletes. Másrészt pedig az alapkonstelláció, másrészt pedig azért, amikor fűtésről beszélünk, akkor azért ugye mai szemmel nem nagyon kéne megítélni az akkoriakat. Természetesen műszaki hibák vannak, tehát ezekre alapvetően egyébként 10 évig garanciát kell, hogy egy kivitelező vállaljon, tehát szerintem ez teljesen természetes. Egyéb iránt én ebből a szempontból se vagyok nagyon szívbajos, ha ezzel nem haragítok senkit magamra, azért a napjaink sztárépítészeinek az alkotásaival is azért tudnak adódni ilyen problémák, és ez nyilván bosszantó és kellemetlen, de hát ezt is bele kell az építési költségbe valahol számolnunk. Mondjuk tulajdonképpen a Stefáneum tervezésekor azért már ott voltam a Makóna környékén, és azt is láttam, hogy az se úgy zajlott, hogy
gyerekek szerződjünk, készüljünk, hanem holnapra kérjük a kiviteli tervet, tehát ott is azért a pénzek, ugye ez egy állandó gond, a finanszírozás az úgy volt, ha éppen felcsillant a remény, hogy jön pénz, akkor igyekezett mindenki nagyon gyorsan tervet varázsolni és valós költségvetés varázsolni, mögé, és a Stefánium esetében is ez így volt. A formákra visszatérve, én nagyon sokáig haragudtam egyébként ott az első épületekre, de hát azért elsősorban, mert nyilván az embernek valóban van egy saját alkotói attitűdje, formavilága, gondolkodásmódja, de közben pedig tényleg helyezzük vissza magunkat 91-92-re, ugye? És ezekre ki tudja hányszor átalakított, akkor már hát ha nem is 100, de mondjuk olyan 70-80 éves épületekre, és arra a gondolkodásmódra, ami még akkor elég zajosan és keményen a posztmodernről szólt. Tehát, hogy tényleg erre is igaz, mint a technikai avulásra, csak itt nem feltétlenül az avulás, hanem inkább a gondolkodásmódnak a megváltoztatása. Én most azért más ügyben, más ösztöndíj kapcsán olvasgatok így azból az időszakról, elsősorban a regionalizmus, kritikai regionalizmus témájában, teljesen máshogy gondolkodtunk, vagy gondolkodtak a nagy építészteoretikusok is, tehát azért azt most megítélni, hogy mi szép, mi csúnya, én ezzel azért inkább visszafogott vagyok.